mai prezentációban szeretnék nektek megmutatni az AI és a Dynamics 365 FNO rendszer kapcsolatát, lehetőségeit és a beépülő agenteket. A Copilot rendszeren belüli súgót biztosít a felhasználóknak, amely AI segítségével támogatást nyújt a mindennapi működéshez. Társalgási oldalkocsit vezetett be az alkalmazásba, ahol a felhasználó felteheti a kérdéseit az alkalmazással kapcsolatban, és az esetleges hibaelhárításhoz is segítséget kérhet. AI-os összefoglalói: a Dynamics 365 Supply Chain Management számos leggyakrabban használt oldalán elérhetők. Ilyen a vevő, a szállító, az értékesítési és a beszerzési rendelés. Az összefoglalók tartalmazzák az adott vevő, szállító vagy rendelés állapotára vonatkozó legfontosabb információkat, és felhívják a felhasználó figyelmét azokra a pontokra, amik beavatkozást igényelnek. Például, ha van olyan rendeléssor, ami már késésben van, vagy van lejárt számlája a vevőnek. Az interaktív kezdőképernyő egy modern, mesterséges intelligenciát használó oldal, amely alkalmazkodik a felhasználóhoz, segíti a döntéshozatalt, csökkenti annak szükségességét, hogy a rendszer különböző pontjaira kelljen navigálni a gyakori feladatok elvégzéséhez. 3 területből áll össze: a munkatételek, ahol a rendszer jelzi a felhasználónak az elvégzendő feladatot, az ügynöki tevékenységek és a gyakran használt munkaterületek. A következő részben a Supply Chain Management szállítói kommunikációs ügynökét mutatjuk be, amely mesterséges intelligenciát használ a szállítókkal folytatott kommunikáció automatizálására. Az ügynök a beállítás, illetve a paraméterezés függvényében legyűjti azokat a beszerzési rendeléseket, amelyek a szállító által nincsenek visszaigazolva, illetve azokat, ahol a visszaigazolt szállítás ellenére a rendelés még nem érkezett meg. Összeállítja a felhasználónak a kiküldendő e-mail tervezetét, amit a felhasználó módosíthat, elfogadhat, és anélkül, hogy a levelező rendszerbe át kéne lépnie, ki is tudja küldeni. Az ügynök képes rá, hogy feldolgozza a szállítóktól kapott bejövő e-maileket, automatikusan leképezi a kinyert e-mailek tartalmát, megfelelteti a rendszer mezőihez, és kiemeli az észlelt változtatásokat. A felhasználónak mindössze át kell tekinteni az információkat és a javasolt változtatásokat, majd el kell döntenie, hogy elfogadja-e azokat. Elfogadás esetén az ügynök módosítja a beszerzési rendeléseket is. Az ügynökök a rendszer különböző pontjain beépülnek a működésbe. Megjelennek a beszerzési rendeléseken, jelezve a felhasználónak, hogy feladata van, illetve megjelennek a beszerzési rendelés bevételezése és követése munkaterületen is, ahonnan közvetlenül elérhetőek a beszerzők számára. A fentieknek köszönhetően az ügynökök használata jelentős mértékben csökkenti a manuális adminisztrációt, és mindamellett pontosabb adatrögzítést és megbízhatóbb, hatékonyabb működést eredményez. A visszaigazolt, módosított beszerzési rendelés munkaterületen azok a beszerzési rendelések jelennek meg, amik visszaigazolás után mégis módosításra kerültek, ezzel is segítve a beszerzők munkáját. A rendszer eldönti, hogy az adott változtatást kevés hatást kiváltó, vagy nagy hatást kiváltó esemény az ellátási lánc további elemeire nézve. Így a beszerző el tudja dönteni, hogy szükség van-e beavatkozásra. Nagy hatást kiváltó eseménynek számít például, ha olyan termék késik, ami a gyártási folyamatban beépülő anyag, és emiatt a gyártás is késést fog szenvedni. A munkaterületen a beszerzőnek lehetősége van az adott rendelést megerősíteni, elfogadni a változtatást, vagy az adott szállítónak e-mailt, illetve Teams üzenetet küldeni. A rendszer az AI segítségével összeállítja a felhasználónak a kiküldendő e-mail
vagy üzenet tervezetét, megnyitja a levelezőrendszert, illetve a Teams-t, a felhasználó pedig szerkesztheti, módosíthatja az üzenetet, majd el is tudja küldeni. A bemutatott funkciókkal időt takarít meg a felhasználó, és hatékonyabban tud dolgozni a mindennapokban.